Srácok, a mai videóban egy durva dolgot fogunk megcsinálni. Megint itt vagyunk ezekkel a biciklikkel, és jaj, az lesz a content, hogy úgymond Guinness rekordokat próbálunk megdönteni. Vagy hát biztos láttátok, Instában raktam ki egy posztot, hogy légy szíves írjatok kihívásokat, na, amiket csináljunk meg. Úgyhogy kicsit várunk, de utána elkezdjük. Na, az elsőt, azt én találtam ki, még benn mamáiknál, okos ötlet. Hoppá. Na tehát, az kell, hogy biciklizni fogok, és nem foghatom a kormányt, nekem így izélnem kell a labdát. Jaj. Mehet, Laura? Igen. Bekapcsolom a izét. Akkor át Action fogsz esni. time. Micsoda? Akkor át fogsz esni. Nem fogok. Jaj, csak az üvegkét majd hagyjuk el. Jó. Na, indulunk. És akkor... Ne, megáll előttem. Pedig tök jó megy. Na jó. Na, figyeljetek, számolom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, hoppá. Jó, az már nem számít. Hallod, ez tök könnyebb, mint ahogy gondoltam. 1, 2... Ne, akkor jó! Összeszeded le újra. Kösz. Kosárba. Jó. Na, újra. Gyerekek, nem normális. 1. Opa. Aha. Én jól vagyok. Csak beleesett az árokba a kerék. Akkor át fogsz esni. Jó, megnézzük a posztokat, addig leállíthatod, és akkor utána folytatjuk. Few moments later. Most mi az első kommentelő, ezért, hát nem mondom ki inkább a nevét, mert nem tudom, hogy szabadna-e, vagy nem tudom. Hát igen, látjátok, oda mi van írva, állj fejem, hát jól van. Mivel ez az első komment, ezért megcsinálom. Mehetsz? Mehetsz? Oh, jaj, már rég csináltam. Várj, szerintem én ezt arrébb viszem. Ha meg tudom fogni ezt a sart. Na, még egyszer, mert ez nem szép. Mehet? Igen. Ez gyönyörű! Beautiful! A sarka. Oké, ezt is teljesítetted. Jó. Nagyon ügyes voltál. Most én választottam neki, és ezt választottam. Ezután aranysárgát. Igen. Szóval ezt fogja megcsinálni a drága. Ja, igen. Jó, labda. Labda. Hát labda kell. Azt nem hoztam. Akkor az a gyorsan. Tessék itt a labdád. Mit Jó. kell ezzel csinálni? Beteszed a terdát közé, és ugrálsz. Így? Igen. 15-öt? Igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nem!
Előre kezdem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jó. Oké. Ügyes voltál. Következőt is én találtam ki, és ez pedig az lesz, hogy választhatsz, vagy énekelsz a kedvenc előadótól, vagy pedig eljátszol egy híres embert. Kb. Éneklek. Tessék? Kb. Éneklek. Jó. Csak nem tudom, hogy mit. Pamkutya. Pamkutya, az. Az aranybullát, na gyerünk. Mit? Az aranybullát. Aranybulla, aranybulla. A helyszín Székesfehérvár. Óriási a feszültség már. De András megoldja simán. Aranybulla.